Sziasztok! Ez egy vlog videó lesz, hogy én meg a Tamás mostantól ketten fogunk videózni. Lesz Minecraft-os is majd a jövő héten. Persze kamerával. És akkor még lesz 2 hétes videó, jó, meg Assassin's Creed-es, meg sok minden lesz. És akkor még majd lesznek felszemelt videók, meg trükkösök, meg ilyen hűlések. És ennyit akarom mondani. Ja, és ez nem a Matari Gábor megy, hanem a Bundáskenyér 011. Subscribe!